Kedves gyerekek és felnőttek! Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. Köszönöm szépen! Tizenhetedik éve szervezik meg a könyvtárak az Országos Könyvtári Napok keretében ezt a rendezvénysorozatot, és most ennek a rendezvénysorozatnak az újabb programján vagytok ti itt jelen. Az idei év mottoja a könyvhíd, a könyvtár összeköt. És nagyon sok szeretettel fogadjátok az Óvónők Hétszínvirág bábcsoportjának előadásában az őszi mesét. Nagyon jó szórakozást kívánok nektek! Valamikor régen, még a világ kezdetén, nem voltak ám ilyen színesek a falevelek ősszel, mint most. Egyhangú volt minden fa, ha elmúlt a nyár, megsárgultak és lehullottak. Őszapó már nem akart változtatni régi szokásán, megelégedett a sárgával is. Őszurfi, a fia, egyszer különös ötlettel állt elő. Őszapó, hadd fessem be én a fákat csak egyszer, már láttam édesapám, hogy csinálja. Jól van, édesfiam, úgyis öreg vagyok már, elfáradtam, rád bízom ezt a fontos feladatot. Jaj, de jó, köszönöm, édesapám, ígérem, nem fogsz bennem csalódni. Végre enyém ez a szép feladat. De hogyan kezdjek hozzá? Azt szeretném, hogy az ősz legyen a legszínesebb évszak az összes közül, de vajon ki segíthetne nekem? Csíkos méhecske virágokra száll, napra forgó levendula, mind mindenre vár. Gyűjtöm a nektárt, készül a friss méz, szárnyal repked, szorgoskodik a sok apró méh. Csíkos méhecske virágokra száll, napra forgó levendula, mind mindenre vár. Gyűjtöm a nektárt, készül a friss méz, szárnyal repked, szorgoskodik a sok apró méh. Szervusz, kedves méhecske, de szorgosan dolgozol. Szervusz, őszurfi, bizony, nem lustálkodhatunk, mindjárt itt az ősz, és még sok mézet kell gyűjtenünk, hogy télen legyen mit ennünk. Ne is mondd, nagy gondban vagyok. Édesapám rám bízta azt a nagy feladatot, hogy az ősz most én hozzam el. Azt szeretném, ha más lenne, mint eddig volt. Ehhez színeket kell gyűjtenem. Egyedül azonban nem tudok sok színt összeszedni. Egyet se búsulj! Szívesen segítünk neked, ha szeretnéd. Visszamegyek a kaptárba, és szólok a többi dolgozó méhecskének. De kedvesek vagytok! Hálásan köszönöm a segítségeteket. Gyűjtsetek nekem minél több színt, hogy legyen igazán színpompás az ősz. Csíkos méhecske virágokra száll, napra forgó levendula, mind mindenre vár. Gyűjtöm a nektárt, készül a friss méz, szárnya repked, szorgoskodik a sok apró méh. Szorgosan gyűjtögettek a méhecskék, így ment ez egész nyáron. Gyűltek a színek, hatalmas halmokat halmoztak fel a szorgos kis méhek, és munkájuk gyümölcsét
minden nap megcsodálták. Sárga csíkos méhecske, főzd a mézet édesre, szállj virágról virágra, zümmög dalt a világba. Gyógyíts édes mézeddel, gyógyuljon meg az ember. Tiéd pipart orgona, te vagy mező doktora. Telt, múlt az idő, a reggelek hűvösödtek, a nap egyre gyengébben ontott a fényét, a virágok elkezdtek száradni, az emberek pedig megkezdték a betakarítást a kertekben, a mezőkön. Őszurfi elérkezettnek látta az időt, hogy munkához lásson, felvette mellényét és elindult. Ahogy közeledett a festékgyűjtő helyhez, egyre nagyobb lármára lett figyelmes. Hallja, hogy a színek veszekednek. Szerintem én vagyok a legszebb, mert úgy ragyogok, mint a nap. Én adom a citrom gyönyörű színét, és a pitpangok sárga szirmait. Az nem lehet. Én vagyok a legszebb. Én adom az alma piros színét. A pipacsok miattam tündökölnek a mezőkön. Szerinte meg én vagyok a legszebb, mert én olyan vagyok, mint az ég, de a tenger színét is én színezem, az áfonya és a szilva is miattam kék. Szerintem meg én vagyok a legszebb, ott virítok az erdők mélyén, az ibolyák szirmaim. Tőlem fényes a padlizsán, a lila hagyma és a káposzta is. Egyikőtöknek sincs igaza, mert én vagyok a legszebb. Gondoljatok csak a növényekre, a fákra, a bokrokra, a rét füvére. Ezeket mind-mind én színezem. És ne feledjétek az ízletes zöldalmát, a szőlőt és a finom uborkát sem. Olyannyira belemerültek a vitába, hogy összekeveredtek a nagy civakodás közben. Mire az úrfi odaért, már nem volt csak minden színből egy kevés reke, ami tiszta maradt. Mi ez a hangzavar? Miért veszekedtek? Mert nem tudjuk eldönteni, ki a legszebb szín. Nézzétek most, mit tettetek. Most mi lesz? Teljesen összekeveredtetek. Alig maradt tiszta színem. Mit fog szólni édesapám? Soha többet nem engedi meg, hogy én hozzam el az őszt. Most mit tegyek? A mezőről elfogytak a színek, a méhek is aludni tértek. Újakat már nem tudok gyűjteni. Így hát a megmaradt színekkel pakolta tele a zsebét az úrfi, és hintette, nem is nézte hová. Szomorú volt, mert attól tartott, apja nem bízza többé rá a munkát. Mire mindent átvarázsolt, őszapó is előjött, hogy gyönyörködjön fia munkájában. De nem látta sehol. Kisfiam, merre vagy? Gyere elő! Mi a baj, fiam? Miért vagy ilyen szomorú? Bocsásson meg, édesapám, de nem tudtam elvégezni a tisztességes munkát, amit annyira szerettem volna. Megkértem a méheket, akik egész nyáron szorgosan segítettek színeket gyűjteni, de a végén a rakoncátlan színek összevesztek és teljesen összekeveredtek. Hallgass csak, fiam! A saját panaszodtól nem hallod az embereket, a gyerekeket. Nézzétek a fák lombjait! Milyen gyönyörű! Soha nem volt még ilyen szép színes őszünk. Az öreg őszapó büszke volt fiára, az meg örömmel ölelte át apját, hogy mégis sikerült, elégedettek az emberek. Így történt bizony. És azóta színesek a falevelek a fákon, a cserjéken, a bokrokon. Örül neki minden madár, minden állat és minden ember.
Piros arany lombok között fújdogál az őszi szél, hogyha kicsi csöndbe maradsz, meghallod, hogy mit mesél. Felhők hátán tengeren túl hűvös idő közeleg, bérce kormány fenyvesek közt már az ordél integet. Földre hullott fa levelet görget már az őszi szél, figyelj csak jól, azt meséli, közeledik már a tél. Nagyon szépen köszönjük az óvónőknek ezt a nagyon szép kis előadást. És akkor most már tudjátok, gyerekek, hogy mitől lesznek ilyen szép színesek a falevelek, ugye? És hogy el ne felejtsétek, kifelé menet, mindenki kap egy aprócska ajándékot, egy könyvjelzőt, hogyha jöttök a könyvtárba, akkor legyen mivel megjelölni a kedvenc meséteket. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok. És további szép napot kívánunk nektek. Sziasztok! Lassíva a fára, most jövök a tanyára. Fejhaj, rucca, rucca, kukorica, derce. Egyik ágon lehajlott, azért rózsám elhajlott. Fejhaj, rucca, rucca, kukorica, derce. Kiskalá.